Szeretettel köszöntök minden kedves jelenlevőt a magam és szervező társaim nevében is. Az épület, amiben jeles napon összegyűltünk, reményeink szerint végre elnyeri méltó rendeltetését, és a jövőben számtalan kulturális eseménynek, hagyományőrző tevékenységnek, kiállításnak, találkozónak lesz a színtere, ezzel szolgálva közösségünket. Hiszem, hogy az emberek is szívükön fogják hordani az épület sorsát, jövőjét, és ha szükség megkívánja, hűek lesznek örökségükhöz, és akár fizikálisan is hozzájárulnak az épület megtartásához. A mai megemlékező ünnepség néhány lelkes, szorgos, tenni akaró ember gondolatából született meg, azzal a reménnyel, hogy a jövőben akár hagyományá is válhat az 1848-as, 49-es forradalom és szabadságharc megünneplése ópereken. Az idei év fő témája Petőfi Sándor, aki épp 199 évvel ezelőtt született, és nagy szellemi szerepe volt a 48-as, 49-es eseményekben. Verseivel buzdította honfitársait, az elérhetőnek tűnő szabadságért való küzdelemben. Ugyanakkor ezek a küzdelmek ihlették költészetének jelentős részét. Tehát ebbe a történelmi korba, az ott uralkodó hangulatba, az akkor élő és küzdő őseink gondolatvilágába szeretnénk visszakalauzolni önöket. Talán még ma is kaphatunk titkos üzenetet, ami akár útmutató is lehet a mi keszekusza világunkban. A szomszéd terembe megtekinthetnek egy könyvkiállítást, amely a 48-as, 49-es forradalomról és szabadságharcról, valamint Petőfiről szólnak, de találhatnak ismerős Petőfi műveket is, amelyek talán az önök könyvespolcán is megtalálható. A falakon pedig fotók láthatók, melyek kiskörösön készültek a 2017-es Petőfi ünnepsége. Ugyancsak a másik teremben vannak kiállítva a gyerekek munkái, amelyeket lelkesen készítettek az Én Petőfi elnevezésű alkotóversenyre, s melyek díjazására a rendezvény végén sor kerül. Ahogy a plakáton is fel volt tüntetve, rendezvényünk több részből áll, a kiállítás az előadások utáni 10 perces szünetben is megtekinthető, a szünetben pedig friss süteménnyel, finom teával lehet egy kicsit felfrissülni. Az ünnepség utolsó része egy kötetlen beszélgetés, versmondás, versolvasás, éneklés, amiben mindenki belekapcsolódhat, sőt, remélem, hogy bele is fog mindenki kapcsolódni. Most pedig nagy szeretettel mutatom be a mai meghívottunkat, Balázs István László történelem földrajztanárurat, idegenvezetőt, aki számos történelmi kirándulás szervezője volt a Kárpát, Bánsági Kárpát Egyesület keretén belül. Igen. Jól mondom, ugye? Igen. Ő fog most beszélni nekünk a 48-as forradalom emlékhelye Temesközben előadás. Köszönöm szépen a kedves szavakat! Köszönöm szépen a meghívást. Mikor Géza megkért, hogy István kéne egy kicsit beszélni óteleken egy-két magyar vonatkozású 48-as eseményről, esetleg emlékművekről, meglepődtem. Nem igazán volt ilyesmire alkalmam, de annál nagyobb szeretettel jöttem el ide önökhöz. Remélhetőleg, hogy ma jövőre is tudunk találkozni, hiszen hogy említettük, hogy most 199 éve van Petőfinek a születéseinek az éve, mondjam azt. Jövőre ugye egy kerek év lesz. Biztos vagyok benne, hogy ez az épület, amit most lehet látni, hogy egyre szebb, jövőre még szebb lesz. És akkor remélem jövőre is találkozunk. Még nem festem, de még csak most szeretnék egy pár gondolatot mondani önöknek, de feltétlenül ezt meg kell említsük, hogy nagyon szép ez, amit itt önök, ti csináltatok, ami előtte a kalappal, és remélem, hogy továbbra is fogjátok csinálni önkéntes munkával, ugye nem sajnálva időt, pénzt is, és fáradtságot, amihez csak gratulálni tudok.
Hát akkor egy pár gondolatot szeretnék mondani. A Temes közben a 48-as emlékhelyekről egy kis PowerPoint bemutatót mutatnék be önöknek, nektek. Olyan emlékhelyekről, amik itt vannak a környékünkön, itt van a Ótelekhez is nagyon közel. Olyan emlékhelyekről, amiről sajnos nagyon sokan nem tudtak, vagy sokan nem tudnak. Addig is egy pár gondolatot mondanék el a 48-as szabadságharcról, ami Temesvárhoz kötődik. Ugye 1848. március 15-én kitör Pesten a forradalom. Akkor még nem volt Facebook, nem volt Twitter, nem volt mobiltelefon, hogy egy pillanat alatt a hír az a világ másik oldalán legyen. Tehát lassan ment a hír. Temesvárra is eltelt 3 nap, hogy elérkezett a hír. Tehát konkrétan március 18-án érkezik meg a hír Temesvárra, hogy Pesten a pesti fiatalok kirobbantották a szabadságharcot, a forradalmat. Tulajdonképpen Temesvár belvárosában a később szabadságtérnek nevezett téren megvolt az első népgyűlés. Ez a szabadság tér, ez a Libertőci tér, és nem véletlenül volt azon a téren az első népgyűlés, mivel körbe az épületek, amik körbeveszik a teret, azok nagyon fontos épületek, elsősorban katonai laktanyák voltak, valamint a régi városháza. Egy másik fontos esemény az március 21-én volt, amikor a városházának a teraszáról felolvassák a pesti fiataloknak a 12 pontját. Szintén fontos esemény az, hogy Rukavina, ő volt a várparancsnok, a várkapitány, egy szlovén származású Habsburg katonatiszt volt, tehát ő az, aki Temesvár erődítményét ostrom alá, vagy ostromottá nyilvánítja. Fontos megemlíteni, hogy a temesvári belváros tulajdonképpen nem volt olyan, mint most. Tulajdonképpen egy várfal vette körbe. A várfal 3 kapu, a várfalon 3 kapu volt. Tulajdonképpen a kapukat, ha bezárták, akkor ugye nem lehetett ki, vagy nem valamit nem lehetett be menni. Érdekessége az, hogy estére mindig be volt zárva a várkapu. Tehát ha valaki elment bulizni, és 9 után érkezett a kapukhoz, az kint maradt. Egészen reggelig. És nem lehetett úgy, hogy na, könyörgünk ott a katonának, hogy engedjen be. Mivel a várkapunak a kulcsai a parancsnoknál volt. És ott nem volt mese. Ő elment, a várkapujnak a kulcsait elzárta, és egész reggelig nem lehetett bemenni. Tehát ez érvényes volt a szabadságharc időszakában is, amikor ostromállapotot nyilvánítottak a vár területén, tehát ezért nem lehetett ki valamint bemenni. Fontos megemlíteni, hogy november-decemberében a szerbek azok, akik úgymond lázadnak a válságban, nagyon sok összetűzés van a honvédek, valamint a szerbek között. Érdekesség még az, hogy január és április között a szerbek úgymond megszállják a válságot, kivétel Temesvár. A temesvári erődítmény az végig császári csapatok fennhatóság alatt marad. És ha már említettük az ostromállapotot, konkrétan április 25-től egészen augusztus 9-ig tart egy 107 napig tartó ostromidőszak, amikor a honvédek 107 napon keresztül ostromolják a temesvári erődítményt, de nem tudják elfoglalni. És ugye említettem, hogy augusztus 9-ig tart tulajdonképpen az ostromállapot, azért augusztus 9-én, mert Temesvár mellett található Újbesenyő település közvetlen közelében volt az utolsó csatája szabadságharcnak, ami következtében sajnos a honvédek veszítettek. Ezzel nem csak a temesvári erődítménynek a sorsa pecsételődött meg, hiszen befejeződött az ostromállapot,
hanem a forradalomnak is a sorsa megpecsételődött, hiszen pár nap múlva, ugye augusztus 13-án Arad környéken, Arad egyaján, a világosi síkon, a honvédek az oroszok előtt nem véletlenül, tehát ők nem tették le a fegyvert a Habsburgoknak, hanem szándékosan a bejövő orosz hadsereg előtt tették le a fegyvert. Ezzel is bosszantották az osztrákokat, a Habsburgokat, hogy nem előttük tették le a fegyvert. Most kérdeznétek, hogy miért az oroszok, mit kerestek? Ott is ugye az oroszok, tehát az oroszok tulajdonképpen ilyen szentszövetséget ápoltak, mondjam azt, a Habsburgokkal. Ez a Dióhéjban azt jelenti, hogy egymásnak segítettek. Hogyha valahol gond volt, ment segíteni az egyik a másiknak. És akkor meg szeretnék nektek mutatni egy pár emlékhelyet, ami a Temes közben található. Vannak, amelyek jobb állapotban vannak, vannak, amelyek rosszabb állapotban vannak. És az első ilyen emlékmű, amit úgy álljuk, hogy ne takarjam el. Tehát az első ilyen emlékmű, amit lehet látni, az Györödi úton található, ez a Girodai út. Magyarul ugye Györöd, románul Giroda. Tulajdonképpen a gyárvárosból kifele vezető úton található Györöd fele, mivel az út mellett található, ezért eléggé romosabb, vagy mondjuk az romosabb állapotban van, mint sok más hasonló emlékmű, ami esetleg a temetőkben találhatóak. És nem véletlenül van ez az emlékmű, hiszen azon a környéken a csatában meghalt honvédek voltak eltemetve, ezért emelték többek között ezt az emlékművet is. Lehet látni, hogy 1894-ben lett fölállítva az emlékmű, a selyemgyárnak a telkén, a selyemgyár az a környéken volt, és biztosított telket, biztosított helyet, ahol felállítsák az emlékművet. A megrendelő, ezt majd több helyen látni lehet, hogy a Honvéd Szobor Bizottság volt egy bizottság Temesváron, és ők voltak azok, akik szorgalmazták ezeknek az obeliszkeknek a felállítását. Tehát, hogy említettem, ez volt az első, és érdekessége ugyanaznap lett felállítva, 1894. november 1-én, mint a következő, amely a Józsefvárosban található, úgyis mondjuk a Józsefvárosi temetőbe, ez mi már úgy ismerjük, ugye, hogy a Sárgyi úti temetőbe található obeliszk. Lehet látni, hogy jobb állapotban van, temetőben is található, jobban lehet mondani azt, hogy ápolják is az emlékművet, de nem csak itt, hanem a másiknál is. Lehet mondani azt, hogy minden évben a gyerekek elmennek, megemlékezések vannak, koszorúzások vannak. Tehát az emlékmű, amit lehet látni, szintén november 1-én lett 1894-ben felállítva, ez viszont délután. Az elsőt, amit lehetett látni az előbb, azt délelőtt 11 órakor, a megemlékezés és felavatás után a jelenlévők szekérre, kocsira ültek, és átmentek a Józsefvárosba, és felállították, felavatták a másik emlékművet. Következő, az már Szabadfalu temetőjében található, ugye Freidorf a településnek a neve, 1950-es évek elején, konkrétan 1951-ben lett Temesvár szerves része, addig külön falu volt a város közelében, neve is mutatja, hogy németek lakták, híres szülőtje esetleg Johnny Weissmuller, nem tudom nektek a gyerekek mennyire mond ez a név valamit, a híres olimpiai bajnok, úszó volt, Tarzán filmeknek volt a megszemélyesítője. De a lényeg az, hogy itt is felállítottak egy emlékművet, azért, mert a szabadságharc időszakában, abban az időszakban, amikor a honvédek ostromolták az erődítményt, itt is haltak meg honvédek, és ezért 1899. július 30-án szentelték föl ezt az emlékművet, és lehet látni, hogy szintén a Honvéd Szobor Bizottság volt az, aki úgymond finanszírozta és támogatta az emlékműnek a felállítását. Freidorf, ugye Szabadfalu, az leginkább arról nevezetes, hogy ott található a Petőfi emlékmű,
Biztos ezt többen ugye ismerik, ismeritek. Azon a helyen található a Szabadfalu településen, ugye városrészének, Temesvárnak, ahol 1849-ben konkrétan írja is, hogy május 3-án Bemapó Petőfi őrnagyi rangra emelte. Tulajdonképpen azon a helyen, ahol Petőfit előléptették, 1899-ben egy dombot emeltek a temesváriak, a szabadfalusiak konkrétabban, és arra egy emléktáblát helyeztek el. De viszont megemlítették azt is, sőt már akkor eltervezték, hogy ez csak ideiglenes lesz, és amikor lesz rá megfelelő pénzük, akkor egy nagyobb emlékművet építenek. Tulajdonképpen a nagyobb emlékmű az itt van közvetlenül előttünk a képen, amit 1912 és 1913 között építettek, és 1913-ban emeltek föl, vagy szentelték föl. És lehet mondani azt ugye, hogy a temesvári magyarok minden évben ott koszorúznak, tehát tulajdonképpen ma is ott van a Temesváron a központi ünnepség. Ez a kép, amit lehet látni, ez egy 1913-as kép, az emlékműnek a felavatásánál készült. A jobb oldalt látható emléktábla, ez tulajdonképpen az emlékműnek a hátsó oldalán van, és érdekesség az, hogy már az eredeti dombocskán is már megvolt. Elhagyjuk Temesvárt, nem is olyan messze Ótelektől található Gyertyámos. A településen, település temetőjében található honvéd obeliszket lehet látni a fényképen. Érdekessége az, hogy egy csatába, hiszen ugye említettem, hogy a temesvári várnak a katonái azok ugye védték, a Habsburgok védték az erődítményt, a honvédek kívülről támadták az erődítményt, de időnként a Habsburgok kitörtek a várból, meglepetésszerűen megtámadták a honvédeket, és ahol kisebb-nagyobb csetepaté lett a két szembenálló tábor között. Ilyenkor viszont emberek haltak meg. Egy ilyen esemény történt 1848. november 3-án, amit a gyertyámosi közösség ugye tudott, ezért 1897-ben azon a helyen, ahol eltemettek az illető honvédeket, egy obeliszket emeltek. Következő emlékmű, ez tulajdonképpen egy miniszternek a sírhelye. Vukovics Sebő Petőfinek egy, Kossuthnak egy közeli embere volt. Igazságügyi miniszter volt 1849-ben. Beregszó, ez Temesvár közelében található település. És hogy került oda Vukovics? Ha úgy került oda, hogy ott volt a családi birtoka. A vesztes szabadságharc után ő emigrál, elhagyja az országot, elszalad magyarul. Majd viszont a kiegyezés után visszajön, és a birtokon telepedik le, ahol meg is hal. A templom mögötti udvaron található ez a úgynevezett sírhely, kápolna, ami sajnos nagyon rossz állapotban található. Következő emlékmű az Zsombolyán található, és Madersbach Ferencnek a sírhelye. Ő egy honvédőrnagy volt, a kikindai csatában sajnos elég súlyos sebesülés érte. Hogy megmentsék, azt határozták, hogy elviszik Aradra, de viszont nem jutnak el Aradig, Zsombolyán meghal. Ezért eltemetik Zsombolyán. Hozzátartozik Madersbach Ferencnek az életéhez, vagy az egésznek a történetéhez az, hogy az osztrákok hajnal, amikor megtudja, hogy Madersbach el van temetve Zsombolyán, akkor megparancsolja azt, hogy
ássák ki a tetemet, és szimbolikusan akasszák fel. Azért, mert úgymond a Habsburgok ellen lázadt, német létére Habsburgok ellen lázadt, a zsombolyai német lakosság ezt megtagadja, és tulajdonképpen nem engedik, hogy úgy halottan, holtan felakasszák. Van ez az emlékmű, lehet látni, hogy szép állapotban van, és minden év március 15-én a zsombolyai magyarság megemlékezik Maddaskalkra Ferencnek a sírhelyénél. Hát beszéltünk már a temesvári csatáról, ami Újbesenyő mellett volt. Konkrétan Újbesenyő és Kisbecskerek között volt augusztus 9-én 1849-ben. Tulajdonképpen a csatának egy ilyen korabeli metszeten lehet látni a csatát. Érdekesség az, hogy a forradalom, a szabadságharc, ahogy már említettem, utolsó csatája volt. Tulajdonképpen ezután, a csata után következik majd csak a világosi fegyverletétel. És még egy másik érdekesség, hogy augusztus 9-e után Kossuth úgymond Orsova irányába menekül, elhagyja az országot, és tulajdonképpen Görgely az, aki pár nap múlva a világosnál leteszi a fegyvert. Tehát itt a újbesenyői, mondjuk az pusztasságban található egy emlékmű, ami a temesvári csatában meghalt honvédeknek az emlékére lett fölállítva. Bal oldalt lehet látni még körülbelül 15-20 éves fényképen az emlékművet, amikor körbe volt nőve növényzettel, nehezen volt lehetőség megtalálni az emlékművet. A jobb oldalon viszont lehet látni a tavaly vagy tavaly előtti megemlékezés után, mikor koszorúk ott vannak az emlékművön, már lehet látni, hogy meg van tisztítva, meg van takarítva, tehát a körülötte lévő bokrok már ki vannak vágva. Szintén az emlékművet lehet látni, amit 1905. szeptember 24-én állítottak föl, és ahogy említettem, a csatatéren meghalt honvédeknek az emlékére. Ez nagyon közel van Temesvártól, egy olyan 10 km távolságra található Újbesenyő, tehát nagyon könnyen el lehet érni, nagyon könnyen meg lehet találni. Még egy pár gondolatot szeretnék mondani híresebb személyekről, akik kapcsolódnak a forradalomhoz. Itt elsősorban meg tudom említeni Klapka Györgyöt, aki ugye honvéd tábornok volt, Komáronnak volt a dicső védője. Érdekesség az, hogy ő Temesváron született, egy Csehországból származó családnak volt a gyermeke. Vesztes szabadságharc után emigrációba kényszerül, elhagyja az országot, Nyugat-Európába ér, majd viszont a kiegyezés után jön vissza, és lesz Temesvárnak a parlamenti képviselője is. És az emléktáblát lehet látni, ez a Szent György téren található Temesvár belvárosában. Közel Temesvárhoz található Újszentes. Az emlékművet azt nem annyira történelmileg nem annyira fontos, hiszen csak 1945-ben lett felállítva Petőfi Sándornak az emlékére, ugye Petőfiről az előbb beszéltünk, aki 1849 májusában ott volt a mai Újszentes helyén egy táborban, hiszen ott volt egy nagy kiterjedési erdő, és az erdőnek az egyik ligetében volt a tábor, és tulajdonképpen annak a helyén van most az emlékmű. Tulajdonképpen a református templom előtt található, tehát Újszentesnek a központjában. Tulajdonképpen az utolsó előtti, vagy mondjuk azt az utolsó történelmi emlékhely Temesváron, ez már nem létezik, ez az emlékmű, tulajdonképpen létezik, de nem azon a helyen, ahol volt.
A Rukavina emlékműről van szó, vagy a hűség emlékműről, vagy vagy az osztrák elnyomás emlékműről van szó, attól függ, hogy kik, hogy nevezték. Rukavina tábornok volt a várkapitány, tehát az osztrákok, a németek mondták Rukavina emlékműnek, vagy a hűség emlékművének, azért mivel a katonák hűségesen védték a várat, temesvári erődítményt, a magyarok viszont az elnyomást látták ebbe az emlékműbe, amit 1853. január 17-én avattak fel Ferenc József adományaként, vagy ajándékaként. És érdekessége még az, hogy amikor elkezdték az emlékműnek az építését, Ferenc Józsefnek a jelenlétében Ferenc József aranyozott kőműves kanállal tette az első kaparásokat, mondjam, az emlékműnek a helyét. Tehát az emlékmű az már nincsen itt, ez a Szabadságtérnek a korabeli képes lapja. Azon a helyen most egy Szentháromság szobor található. Tulajdonképpen az emlékmű, hogy így a képen is, 1936-tól kint van a Lippay úti temetőben. És nem véletlenül a Lippay úti temetőben, mivel az ostrom alatt meghalt osztrák katonáknak a többségét a Lippay úti temetőbe, a mostani Lippay úti temetőbe temették el. Ezért is lehet mondani azt, hogy a 30-as években ugye a Lippay úti temetőbe állították fel ezt az emlékművet. Különben ezt az emlékművet, hogy említettem, mindig volt egy úgymond gond vele, a magyarok nem akarták, a magyarok mindig is akarták, hogy távolítsák el a főtérről, mivel az emlékművön lévő szörny alakok tulajdonképpen a magyar honvédeket ábrázolták, ezért a magyarok nem szerették ezt az emlékművet, logikusan ugye és jogosan, a németek viszont a hűséget látták az emlékműben, azok irányába, akik ugye hősiesen védték a temesvár erődítményt 107 napon keresztül a honvédekkel szemben. Hát ennyit szerettem volna önöknek, nektek mondani. Köszönöm szépen a figyelmet. Ha van kérdésük, akkor igyekszek válaszolni. Hát ha nincs kérdés, akkor lehet, hogy majd egy tea mellett kérdésekre, ha tudok, szívesen válaszolok. És remélem, hogy egyszer majd közösen elmegyünk egy ilyen kirándulásra. Különben a képeknek a többségét azt Molnár Géza készítette. Szombaton is a csikorgó hideg ellenére, reggeli hideg ellenére délután már nagyon szép napsütésbe lehetett sétálni, és tényleg nagyon kellemesen telt az a pár óra, ami alatt végigjártuk ezt a, lehet mondani, ezt a tartalmatnyi történelmi helyen. Köszönöm szépen a figyelmet! A napokban Kárpát-medence szerte és a világ más részein biztosan nagyon sokan összegyűltek azért, hogy lerújják kegyeletüket az 1848-ban kibontakozott forradalom és az azt követő szabadságharc hősei iránt. A forradalmárok, a szabadságharcosok, hősök példája gyönyörűen igazolja azt, hogy az ember számára igenis vannak a létezésnél, a puszta életnél magasabb rendű értékek, ugyanakkor azt is bizonyítják, hogy nemes ügyek érdekében érdemes vállalni az áldozatot, rendkívüli esetekben akár az életáldozat is. Ez ünnepi órában tisztelettel gondolunk, tehát nemzetünk vértanúira, ugyanakkor reménységgel tekintünk a ránk váró feladatokra. A hősökre gondolva újra erővel telítünk, ugyanakkor példájukból merítve erőt, mi szeretnénk az elköteleződésünk ne okozzon soha csalódást senkinek. Az áldozatokat vállaló hősök tiszteletével nem ellentétes az a gondolat, miszerint a mai világunkban nem annyira meghalnunk, mint inkább élnünk kellene közösségi ügyeinkért.
Az öntudatos közösség szolgálat áldásos életet jelent. Nyilvánvaló, hogy az áldott emlékű hősök szabadságáért való áldozott vállalások által is éppen az életet választották nemzetük és közösségük javára. Hogy nekünk és mindenhez bátorságunk legyen, Istenhez forduljunk imában, hogy mutasson meg nekünk itt, Ótelekén 2022-ben, melyek azok az értékek, amely által példaadással járulhatunk a következő nemzedékek előtt. És felsorolom néhányat. A családban a szülők és meg kell vívják belső szabadság harcukat az ösztön, a világ önzése és gondjai között, hogy meg tudják élni Krisztusban való egységüket, és igent tudjanak mondani az életre. Ezt teszik, amikor a szeretet himnuszát gyakorolják, amikor naponta Istentől tanult szeretettel vannak egymáshoz és gyermekeikhez. Amikor egymás keresztjeit türelmesen elviselik. Amikor nem a vállás útjára térnek, hanem egymásnak megbocsátanak. Amikor egymással nem mondanak le olyan címen, hogy kutyából úgysem lesz szalonna, mert tudják, hogy a megtévedt, bűnös emberből is lehet Isten kegyelméből megtért ember. A nagyszülők is meg kell vívják belső szabadság harcukat, hogy jó öregek legyenek, és földek példájukkal támogatják a fiatalok jó elhatározásaikba. Amikor az unokákkal, a dédunokákkal szeretettel megosztják, és főleg türelemmel megosztják élettapasztalataikat. Amikor családjaik számára példaképek, az imádság és a béke, a megbocsátás forrásai akarnak lenni. Amikor nap mint nap Isten elé viszik mindazokat, a mindennapi élet harcaiban hűségesen küzdenek. Amikor az élet minősége szintjének javításán túl megmutatják az örök élet kincseit, amelyeket maguk is készülnek. És a lista folytatódhatna, de azt hiszem, hogy a legfontosabb, hogy imádságban forduljunk hálával az Úristen felé. Mindenható örök Istenünk, mennyei Atyánk, ünnepi alkalmakkor rendkívüli szavakkal igyekszünk hozzád fordulni, pedig csak a legőszintebb érzéseinknek kellene hangot adnunk. Köszönjük, Atyánk, ezt a napot. Köszönjük, hogy az egymással és veled való találkozásnak ez az újabb lehetőséget megértük. Legyen hála neked azért, hogy hozzá tartozóink életét és egészséget megtartottad, hogy örömteli napjainkban és megpróbáló életszakaszainkban is egyaránt velünk voltál. A mai napon arra kérünk, hogy adj továbbra is lehetőséget emberségünk, közös létünk helyesebb megélésére. Gondviselésed soha ne aludjon el fejünk felett, és mindenkor szeress jobban minket, mint ahogyan azt tetteink miatt megérdemelnünk. Örök Atyánk, amikor Te teremtettél minket, lelkünkben oltottad a szabadság eszméjét. Ez tesz igazán emberi minket, és a szabadság vágy kölcsönöz felbecsülhetetlen erőt a nemzeti közösségeknek. Szeretetet szabadsága emeli fel az elnyomott népek fejét, megtölti melegséggel a lelket, összeköti az eget és a földet. Ez az eszme megtartó és örök értékű. Ezt is neked köszönjük, akárcsak az hősök életét és áldozott vállalását, akik a szabadságért és a nemzetét érdekeinkért éltek, haltak. Tudjuk, Atyánk, hogyha létezik erő ebben a világban, mely közösségeinket a tiszta, öntudatos létre felemelheti, akkor a Te gondviselő szeretet biztosan az. Enged, hogy szeretet erejével töltekezhessünk, és ezzel gazdagítsuk másokat és közösségünket is. Ha egy szeretet jegyében élünk, amelyről Jézus is tanított, akkor egyszerű életünkkel, szerint képességeinkkel mindnyájan szolgálhatjuk közös ügyeinket.
e szolgálathoz kérünk tőled is ma elkötelezett embertársakat, a jóért és közhasznúért érdemesen küzdeni tudókat. Istenünk, a mai nap alkalmával hozzád fordulunk. Hisszük és tapasztaljuk, de tudjuk, hogy nap mint nap mellettünk vagy mindig, és te vezérled életünket, lépteinket és álmainkat. Látod gondolatainkat, cselekedeteinket. Ezért kérjük alázattal, add kérünk mindennapi munkánkhoz, feladatainkhoz erőt és egészséget. Ezért mertünk ezekkel a kérésekkel fordulni hozzád, és imádságainkat felemeljük feléd, mert tudjuk, hogy te mindig meghallgatsz minket, ami Urunk Jézus Krisztus, a te Szent Fiad által, aki veled él és uralkodik mindörökkön örökké. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg és őrizze meg benneteket a mindenható Isten, az Atyám, a Fiú és a Szent Lélek. Dicsértessék a Jézus Krisztus, békesség Istentől! A mi előadásunk címe Petőfi kultusz Székely keresztúron, ugyanis mi ugyebár onnan származunk, és mi úgymond beleszülettünk ebbe a nagy petőfizésbe, ugye, ugyanis Petőfi Sándor itt töltötte az utolsó délutánját, az utolsó éjszakáját Székely keresztúron, miután a híres segesvári csatába aztán eltűnt, és a további sorsa az még mindig homály vagy vitatárgya. Igen. A mi kisvárosunk, Székely keresztúr, ahogy mondtam, ahogy a kép is mutatja, egy kis, aránylag kis városka, kis település Hargita megyében van, és 8000 lakos körülbelül, amiben 95% magyar, tehát szerencsés helyzetben vagyunk, és megtalálhatók a történelmi egyházak, katolikus, református, unitárius templom, iskolánk is van, 3 általános iskola és 3 középiskola, és ezekben az iskolákban jártunk mi, és nőttünk fel. És ez az a híres Petőfi Sándor általános iskola, ahol minden elkezdődött, legalábbis a mi mondtam, petőfizésünk, Petőfivel való ismerettség, hiszen Petőfi Sándor az iskolánk névadója is 30 évvel ezelőtt vette föl ezt a nevet, és azóta minden évben március 15-e körül az iskola is szervez egy ilyen Petőfi hetet, amiben nagyon sok program van, irodalmi programok, kézműves programok, emlékhelyek látogatása, kirándulás, tehát minden olyasmi, amit lehet, hogy akkor még egy kisgyerek nem ért, hogy az micsoda, vagy miért is van, de hogyha a tanárok fontosnak tartják, akkor lehet, hogy az a kis mag, amit akkor elvetnek, szárba szökken, és majd valamikor kivirágzik. Tehát azért írtam oda ezt a nemzet tudatot, identitás megerősítés és hagyományőrzés szeretetet, mert én és a férjem is, mi ebbe az iskolába kezdtük el ezt, és tapasztaltuk meg ezt. Mondom, akkor még nem tudtunk róla ilyen tudatosan, de most már így felnőtt fejjel kezdünk rájönni, hogy mi miért is volt. Én is fontosnak tartottam, hogy az emlékhelyeket a városba bemutassuk. Furcsán hangzik. Az első kép, ez egy 1906-ból való kép, az a bizonyos épület, a gyárfás kúria, ahol Petőfi vacsorázott utoljára, méghozzá a források szerint bivajtejes túrós puliszkát evett, nagyon jó ízűen, és a másik kép pedig egy ugyanazt az épületet ábrázolja, csak közel 100 évvel később. Az épületnek, tehát a gyárfás kuriának a kertjében található
Petőfi vén körtefája, ami ugye kihalt, de most egy pár évvel ezelőtt egy keresztúri kertész talált egy én lakán egy olyan fát, ami állítólag ennek a körtefának a hajtásából vagy származik, és akkor most vissza metszették, és állítólag, szóval újra fog élni Petőfinek a körtefája. És így néz ki egy március 15-e után, de nem csak március 15-e után, tehát ezért mondom, hogy Petőfi kultusz rengeteg ugye koszorú és zászlók és mindenféle fel van díszítve, turista hely, nagyon szép park van körülötte, és az udvaron, szintén az udvaron az épület előtt van ez a szobor, amit Petőfi tábrázolja, és a hátában bent tábornok van. Ez olyan szobor, ami mostanában lett, mert még én sem láttam élőbe, csak az internetről. Úgyhogy majd, ha hazamegyünk, akkor feltétlen meg kell nézzük ezt az új szobrot. Az első kép az a központban lévő Petőfi szobor, amit ugye minden évben, március 15-én a felvonulás után megkoszorúznak. És a második kép pedig Petőfinek az állítólagos sírja, a legendás sírja, ugyanis ugye többféle legenda kering ott nálunk fele, hogy valójában ugye se nem halt meg a csatában, se nem hurcolták el fogolynak, hanem megsebesült, és valamilyen úton, módon visszajutott Székelykeresztúrra, és ott az egyik csűrbe próbált elbújni, és csak hogy olyan nagyon nagyok voltak a sebei, hogy ott halt meg, és akkor a házigazda az megtalálta, és nagy hirtelen ilyettébe eltemette Petőfit, és aztán később megmutatta, hogy ide temette el Petőfi Sándort, de ennek mondom, idáig még nincsen semmiféle konkrét bizonyítéka, inkább csak ilyen legenda szinten van. Még egy szobor a mi kisvárosunkban, ez az iskolánk előtt van, ez a Petőfi mellszobor, úgyhogy minden Petőfis diák minden nap láthatja, hogyha ott megy el. És a másik kép pedig szintén a gyárfás úriában, a gyárfás kertben van egy ilyen plakát sorozatot készítettek, nem is olyan rég, azt hiszem, hogy 2017-ben, amin keresztül végig lehet tanulmányozni, a 48-as forradalomnak a főbb eseményei is le vannak írva, és a bennel résztvevő jeles emberek, tehát Bem tábornoknak is van egy táblája, Petőfinek is, Görgeinek is, és a fontosabb személyek helyet kaptak ebben az emlékparkban. És ott az a címe ennek, hogy a mi Petőfink. Ugye a mi rendezvényünknek a címe az én Petőfim, ott pedig a mi Petőfink van. És na hát most lenne, ugye én készültem két videóval, amit nem biztos, hogy meg fogok tudni nyitani, azt, hogy hogyan ünnepeltük mi annak idején, és még most is, most gondolom, hogy mivel felszabadult ugye ez a járványhelyzet, most már nincs Covid, volt Covid, nincs Covid, biztosan, hogy Székelykeresztúron is nagy ünnepséget csaptak, és ahogy mondtam, hogy gyermekkorom óta, tehát amióta visszaemlékszem, főleg hát Petőfis diákként, ezen a napon, március 15-én díszegyenruhába, vagy legalábbis fehér-feketébe kellett öltözni minden egyes diáknak. Most már azóta a petőfiseknek van nyakkendőjük, azt is kell viselni, és
Felvonultunk zászlókkal, taktusra a milyen zenekar, a fúvós zenekar, ilyen zenéket játszott, és az egész, tehát úgy lehet elképzelni, hogy a város végén van az egyik iskola, az Orbán Balázs gimnázium, és akkor onnantól kezdődtek a, sőt, még lennék az unitárius templom volt, tehát az egész ünnepség istentisztelettel kezdődik, aztán a diákok felvonulása, és így végig egészen a központban minden iskola csatlakozik, minden iskola diákja hozza a zászlóját, és a főtéren nagy tömegek vannak, és ünnepi beszédek, ünnepi műsorok, táncok. És most sajnos nem tudom megmutatni. Ez a baj. És akkor két gondolatot írtam ide, hogy csak most messze a szülőföldemtől, és ennyi idő után jöttem rá, hogy 30 évvel ezelőtt az életemben elkezdődött valami titkon. Az a mustármag elültetése, amiről Jézus is beszél, az a mustármagnyi hit, amivel akár hegyeket is mozgathatunk. Hát ezt a mustármagot ültette el bennem az iskolán, tanáraim, s öntözte az a közösség, amiben én felnőttem, s amely megkövetelte tőlem is, hogy ha ott az idő, hűen megemlékezzek az őseinkről, és tiszteljem azt a hitet és bátorságot, amellyel kiálltak a szabadság eszméje mellett. Mert hogy amint mondtam, hogy nekem akkor gyerekként furcsa volt ez, vagy nem értettem, hogy miért kell ezt most csinálni, most ezt a nagy felhajtást, ezt a nagy cécót, mert már ha március 15-e volt, akkor ha fúj, ha esett, ha vénasszonyok potyogtak az égből, így szokták nálunk mondani, akkor is nekünk menetelni kellett, akkor is nekünk föl kellett vonulni, és végig kellett hallgatni azt a sok szép ünnepi beszédet és mindent, és akkor még mondom, nem értettem meg, de most, ennyi idő után már-már valami kapizsgál bennem, és valami elindult, hogy tovább vigyük ezt a dolgot, mert hogyha 150 évvel ezelőtt, akkor, amikor még nem is olyan világ volt, mint most, hogy bármit láthatunk, ugye otthon, a kanapénkon, az interneten keresztül, vagy a tévén keresztül, bármit megkaphatunk, bármit megtudhatunk. Nem ez a világ volt, és nehéz világ volt akkor. De volt néhány ember, jó néhány ember, aki az akkori életét, az akkori kényelmét, az akkori mindenét, vagyonát és akármit fel tudta áldozni, akár csak egy eszméért. Akkor szerintem azokból tanulni lehet, mert most nem vagyunk képesek egymásért áldozatot hozni sokszor, nem pedig egy olyan dologért, ami nem is, tehát ami csak talán gondolatban létezik, vagy talán majd valamikor megvalósulhat. Úgyhogy ezért tartom én fontosnak, hogy legyenek ilyen ünnepeink, legyenek ilyen rendezvényeink, s bár hogy azt mondjuk, hogy hát a mai gyerekek nem olyanok, vagy nem ilyenek, én sem olyan voltam, mint amilyen most vagyok. És mégis mondom, hogy valami tisztelet, vagy valami olyan dolog szorult belém, ami most életre hívta ezt az ünnepét, és remélem, hogy ti is gyerekek, majd 30 év múlva itt lesztek, és majd ti fogtok beszélni egy-egy ilyen rendezvényen. Kárnyádi Sándor nyergestető. Csíkországban, hol az erdők zöldebbek talán, mint máshol, s hol ezüst hamburigók énekelnek a nagy fákon, s hol a fenyők olyan mélyen kataszkodnak a vén földbe, kitérni vihar sem tudja, másképp csak ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között egy szeliden, szépen hajló, mint egy nyereg, kit visel nemesebeli óriástól. Úgy is hívják, nyergestető. Egyik kengyel vasakászon, a másik meg az ünnepső, így csillogna csíkkozmáson. Nem csak szép, de híres hely is.
fönn a tetőn, a nyerekben. Ott zöldelnek a fenyőfák, egész csíkban a legszebben. Ott teresztik legmélyebbre gyökereket a vén törzsek. Nem mozdulnak a viharban, inkább szálig ketté törnek. Évszázados az erdő, áll azóta rendületlen. Szabadságharcosok vére lüttetlen a gyökerekben. Mert temető az az erdő, és kopja fa minden szál fa. Itt esett el Gál Sándornak száznál is több katonája. Véres harc volt. A patak is vértől állott azon reggel. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadsereggel. De a védők nem rettentek. Alig voltak, ha 200-an. Álltak, mint a fenyők a harc rettentő vadviharában. Végül csellel, árulással délre körülvették őket. Meg nem adta magát Székely, mint a szálfák, ketté törtek. Elámult az ellenség is, ekkora bátorság láttán. Zászlót hajtva temette el a hősöket a hegy hátán. Úgy haltak meg a székelyek, mindegy szálig, olyan bátran, mint az a görög 300 Termopüle szorosában. Nem tud róluk a nagyvilág, hőstettükről nem beszélnek. Hírük nem őrzi legenda dicsőítő harciének, csak a sírjukon nőtt fenyők, fönn, a tetőn, a nyerekben, s azért zölden az az erdő, egész csíkban a legszebben. Európa közepén élt valahol egy nép, hol felszántva a határ, hol végtelen az ég. Nem kíván mások saját hazát, hol övé a dal a szó, hol aranyból sárból születik majd tudós és álmodó. Európa közepén nincs többé haza, kerékbe tölte vágyai gyilkosok hada. Gyűrű fogta szegény magyar, folyt csak folyt a vér. Véltanúkról szól ez a stán, nincsen más remény. Csak a költő, ha visszatér, a költő, ha visszatér. Míg a földön ember él, a költő visszatér. Hol ember él, hol ember fél, a költő visszatér. Hol magyar él, hol magyar fél, Petőfi visszatér. Hát először is megleptetek, hogy milyen ügyes munkákat készítettetek, úgyhogy mindenkinek szeretnék gratulálni. Nagyon-nagyon szépek, ügyesek, de mindenki nem nyerhet, ugye? Ezt jól tudjuk. A zsűrizés, tudjátok jól, hogy nevek nélkül volt, sorszámokkal, és István tanár úr és Géza bácsi döntötték el, hogy a kitett képek szerint láttátok, hogy kinek mi tetszett, vagy mit vettek figyelembe. Úgyhogy én most azokkal kezdem, akik ebben a versenyben most csak részt vettek, de díjat nem fognak kapni, majd a következőben, jó? De tőlük is, vagyis őket is kérem szépen, hogy tapsoljuk meg, és gratulálok még egyszer mindenkinek, jó? Tehát emléklapot és csokoládét kap Patakfalvi Nagy Lukács. Maradj egy képre! Maradj egy képre ottan! És csokoládét? A következő, aki emléklapot és díjat kap, Galló Szamír. És kérlek szépen, hogy vigyétek el neki, jó? Szilvának. Elviszem Szamírnak? Tessék! Martinyuk Eduard Dorin.
te oda, úgy. Tündetés lesz. Tóth Patricia, a mama elviszi neki? Gratulálunk. Álljon oda egy képre, nem maga rajta. Lássad a képre, hogy itt tudnak. Ja, Márgán Amália. De azt hiszem, hogy nem áll senki. Ki? Ugye? De mi szerint? Holnap odaadjuk. Jó, holnap odaadjuk. Igen, gratulálunk neki. Valló Szintia. Gratulálok! És akkor most jönnek a díjak. Akkor megkérem a a középiskolások közül a harmadik helyezett, nagy tapsot neki, nem tudom, hogyha itt van. Nincsen. Burla Bianca Andala, Adnala, tehát sok sikert. Szintén a... Nagyon. Második helyezett, Kozma Nóra. Attila elviszi, ugye Attila? És az első helyzet a nagyok között, Pál Marco Romeo. Gratulálunk akkor az anyukának is. Harmadik helyezett, ha jól tudom, akkor ez van a 5-8-osoknak kategóriájában. Pál Robert Krisztián, a harmadik. Gratulálok, sok sikert. Tessék, Robi, a te hang. Második helyezett és egy nagy tapsot, Kaiser Norbert Laurentius. Sok sikert! De jót kívánok, és kívánom az okleveled is. De jót! És akkor az 5-8-asok között az első helyezett nagy Alex. Remélem jövőre is. Gyere, gyere! Tart azok, hogy úgy. Állj be a képbe, ne! Úgy. Jó, és akkor a kicsik között a harmadik helyezett nagy tapsot érdemel Tifán Madalina. Második helyezett szintén a kicsik között Mészáros Márk. Gratulálok, további sok sikert! Köszönjük, hogy kapsz egy táskát is! Köszönjük! És akkor az utolsó egy nagy-nagy tapsot neki! Kicsik között a legszebb munkát küldte be, Patakfalvi Nagy Eszter! Let's see what's this guy wants.
sok sikert kívánok. Köszönöm szépen még egyszer a meghívást, remélem jövőre is találkozom. Szeretném megköszönni a díjakat, a plébánia biztosította, és köszönjük szépen a támogatást. Én meg szeretném köszönni, ahogy mondtam, a szervezőtársaimnak, hogy sikerült létrehozni ezt az ünnepét, és hogyha még valaki valamit szeretne hozzáfűzni, vagy mondani, én most már igazán átadom a szót. Én csak egy pár szót szeretnék mondani. Azzal kezdeném, hogy tisztelettel köszöntöm minden kedves jelenlévőt, valamint külön köszöntöm tisztelt vendégünket, Balázs István László tanár urat. Elérkezett a várunk, amikor egy fontos ünnepét, eseményt ünnepeltük, egy csodálatosan olyan született számunkra fontos épületbe. Úgy érezzük, kis közösségünk szíve újra dobban, és már mint egy család ünnepelhetünk. Ezt nem csak leírtam, hanem tényleg így is érzem. És most, ha látodnak, biztos, ha nem unaradtam szobát, biztos látodna, hogy borzongok. Az ünnepi hangulat még jobban egyesít bennünket, ami lehetővé teszi, hogy továbbra is együtt dolgozhassunk, közös ügyünk érdekében, amihez sok szerencsét, szeretetet és türelmet kívánok mindannyiunknak. Köszönöm, hogy együtt lehetünk, és remélem, tényleg remélem, hogy új úton elindulunk, és segítünk egymásnak, vigyázunk egymásra. Köszönöm.